A 2018-as esztendő fontos évforduló a Győri Filharmonikus zenekar életében, hiszen 50 évvel ezelőtt váltak professzionális együttessé. Érdekesség, hogy a következő évben a városi zenekarrá válásuk 125. jubileumát ünneplik majd. Komáromban június 20-án a Városháza dísztermében adtak egy nagy sikerű hangversenyt. Az utóbbi 10 évben komoly minőségi fejlődésen ment keresztül a zenekar. Ezt bizonyítja, hogy a bérletesek száma meg 8-szorozódott. Professzionalizmus, innovatív megoldások és nemzetközi színvonal jellemzi az együttes munkáját. A kerekévfordulót speciális programokkal ünneplik meg. Budapesten is indítottunk egy 4 hangversenyből álló bérletsorozatot a Zeneakadémián, ahol világsztárokkal lép fel a Győri Filharmonikus Zenekar. Úgy, mint volt egy opera gála, amit Győri Iványi Rád György dirigált, a zenekar ez már megvolt. A második hangversenyen pedig Szergej Nakarjakov a trombitás működött közre, akit a Virtuos televíziós programból is a gáláról ismerhettünk, ő volt az egyik világsztár vendégük. A harmadik koncerten Dimitri Maslajev működik közre, aki nem más, mint a moszkvai Csajkovszkij zongoraverseny győztese volt legutoljára. Ő játszik Rachmaninovot, állítólag ez a kedvenc darabja, tehát még ez is passzol hozzánk. Ez lesz szeptember 25-én, és Bartók koncertóval egészítjük ki a programot, mert hogy Bartók halálé fordulja, és ugyanerre a napra esik. Utána pedig lesz november 6-án Sara Changgal, a világhírű koreai hegedűssel, aki hát most a 3 legnagyobb hegedűs között bent van a világon, úgyhogy nagy sikernek könyveljük elő, hogy őt sikerült meghívni. És még egy koncertet emelnék ki az őszből, ahol a MÜPA kért meg minket, hogy szintén az 50 éves évforduló kapcsán, hogy Ránki Dezsővel ünnepeljünk, aki ráadásul osztálytársam volt, úgyhogy minden szempontból összepasszolunk, és vele lesz egy Liszt-Wagner hangverseny, az viszont a MIPA-val. Tehát Zeneakadémia és MIPA, ez lesz. Komáromból érdemes eljönni Győrbe is a hangversenyre, hiszen az közelebb van, de azért Budapestre is hívom a kedves nézőket és a mai esti hallgatókat is. Európa szinte valamennyi országában hangos sikerek jellemezték a zenekar fellépéseit, de Ázsia legfontosabb zenei színpadain, Kínában, Dél-Koreában, Tajvanon is sikerült kivívniuk a szakma és a közönség elismerését. 2009 tavaszán nagy sikerű távol-keleti és európai turnén vettek részt az Oscar-díjas olasz filmzeneszerző karmesterrel Ennio Morricone-val. A Győri Filharmonikus zenekar regionális kulturális együttes. Egyszerre tölti be a klasszikus tradicionális nagyzenekar, a crossover filmzenekar, szabadtéri vagy gálazenekar, a kisebb vagy nagyobb kamarazenekar és a koncertfúvós zenekar szerepét is.
Gazdag repertoárjuk a klasszikus, tradicionális művekre és a könnyedebb műfajokra is kiterjed. Mit hallhat ma a komáromi közönség? Hát ma egy igazi olyan program, ami nyár estére való és nagyon élvezetes. Kezdünk egy Bach 6. brandenburgi versennyel, ahol bebizonyítja a zenekar, és a zenekar két szólistája, Szép Szabó Marina és Tárcsik Zoltán, két brácsista. Ugye minden zenész vicc a brácsistákról szokott szólni, hát ők most majd bebizonyítják, hogy milyen jó hangszer is tud lenni a brácsa, ugyanis ebben a darabban nincs hegedű, csak brácsák, cselló, nagybőgő és csembaló. Ez az első darab, második pedig ugye miután gyönyörű szép nári napunk van, reméljük, hogy nem lesz olyan nagy eső, ahogy itt kinézek, látom, hogy nem. És a Vivaldi 4 évszakból természetesen a nyarat játsszuk el, és nem a telet. Utána következik egy Mozart divertimento, Mozart korai műve, de csodadarab, három rövid kis tétel, és végül befejezésül Dvorzsák szerenádja, vonos szerenádja, ami hát a kamarazenekaroknak egyik alapdarabja. Nagyon nehéz, de nagyon szép. Bízom benne, hogy a közönség nagyon élvezni fogja ezt a szép nyári estét.